nagyon elégedett a lovakkal, hiszen a 3 ló közül 2 darab második prémiumos terminősítésű ló lett, és 1 harmadik prémiumos minősítésű. Kezdem a 21-es lóval. Második prémiumot Sterkanca. Szép mozgású, főleg ügetésben könnyed mozgása van, valamint nagyon jó hátsó lábakkal rendelkezik. 23-as sorszámmal második prémium sterminősítésű kanca. A bírók küllemre nagyon karakteres frízónak tartják, szép mozgású, de nem elég karakteres a mozgása, tehát a mozgása egy kicsit hibás, küllemre viszont gyönyörű. 22-es sorszámmal harmadik prémiumos ló. A hátállását kifogásolták, ami a bírók szerint túl egyenes, viszont a ló